Tehát nyilvánvaló, hogy a nagy béketárgyalások ügyét majd a nagy országok fogják elintézni. Ma azonban az a helyzet, hogy nincsen párbeszéd, márpedig párbeszéd nélkül nagyon nehéz elképzelni, hogy hogyan fogunk elmozdulni a béke irányába. És azt gondolom, hogy Európának a béke és az emberiesség, az emberséges gondolkodás, emberséges külpolitika iránytűjét kellene a kezébe tartania, és valószínűleg Európa többet is tudna tenni azért, hogy a béke felé mozduljunk el. Nekem nem is kell mandátum, mert nem képviselek én semmit. Én egyetlen dolgot teszek, elmegyek azokra a helyekre, ahol olyan háborús veszély van, vagy háború, aminek Európára és Magyarországra nézve is van negatív következménye, és tényeket tisztázok. Tehát kérdéseket teszek föl. Például tettem föl Zelenszkij elnök úrnak is 3-4 fontos kérdést, hogy mit gondol ezekről, hogy meg lehessen érteni az ő szándékait, hogy hol van az a vörös vonal, a határvonal, ameddig ő a béke érdekében el tud menni. Ha ezt nem mérjük föl, ha ezt nem ismerjük pontosan, ha ülünk Brüsszelben, akkor nem tudunk közelebb menni a békéhez, mert a béke magától nem jön el. Tehát ha azt gondoljuk, hogy zajlanak az események, és ebből egyszer csak béke lesz, akkor félreértjük a háború természetrajzát. Béke akkor lesz, hogyha valaki azt megcsinálja.